Csak hagyd őket. Hogyha valamit vagy valakit választani akarnak rajtad kívül, hagyd őket. Ha hetekig elmennek anélkül, hogy beszélnének veled, hagyd őket. Ha rendben vannak azzal, hogy soha nem látnak téged, ha rendben vannak azzal, hogy mindig magukat helyezzék előtérbe, hagyd őket. Ha megmutatják igazi énjüket, és nem azok, akiknek gondoltad őket valójában, hagyd őket. Ha követni akarják a tömeget, hagyd őket. Ha meg akarnak ítélni vagy félreérteni téged, hagyd őket. Ha úgy viselkednek, mintha nélküled élnének, hagyd őket. Ha ki akarnak lépni az életedből, tartsd nyitva az ajtót nekik, és hagyd őket. Hagyd, hogy elveszítsenek. Soha nem voltál az övék, mert mindig a sajátod voltál. Tehát hagyd őket. Hagyd, hogy megmutassák, kik is ők valójában. Hagyd, hogy bebizonyítsák, mennyire méltóak az idődre. Hagyd, hogy megtegyék a szükséges lépéseket, hogy az életed részévé váljanak. Hagyd, hogy megbocsássanak. Hagyd, hogy hívjanak, hogy hétköznapi dolgokról beszéljetek. Hagyd, hogy bármiről vagy bárkiről beszéljenek. Hagyd, hogy biztonságban érezzék magukat melletted. Lássák benned a szívedet, ami még nem keményedett meg. Hagyd, hogy szeressenek.